Halló, halló, köszönöm szépen a nyújtózkodást, Lifi. Nyújtózkodtam. Sziasztok! Kicsit tovább tartott itt a megjövetel, mert kódokat összeszedtem, meg hasonlókat. 60 másodperc múlva indul ez a csodálatos 2.6 live, úgyhogy ezt majd most így szépen szokás szerint végignézem, végignézzük, beszéljük, és meglátjuk, hogy mit rejteget nekünk ez a 2.6. Mindenféle videót elkerültem most, még a trailert is, azt láttam, már egy ideje kijött. Ha valami gáz van a hangokkal, akkor szóljatok. Én menet közben szerintem át is váltom itt a képet. Ha minden igaz, igen, mutatja. Nagyon jó. Szuper jó. 60 másodperc múlva elindul. Elvileg. Gyakorlatilag kiderül. Szia, Rékuci! Most már idő van, úgyhogy el kéne, hogy indítsa a streamet. Elvileg. Na, mi van? Elmúlt 5 óra. Azt tudom, hogy Twitchen előbb szokott lenni a stream, de megmondom őszintén, mivel nem lehet visszanézni, nem szeretem. Tehát én szeretem visszanézni. Visszatekergetni, hogy mi lesz. Még van 2 perc. Ja. Ha hangos lesz, akkor majd szóljatok. Halkítunk rajta. Ezt meg tudom csinálni, így felhangosítom. Tell me, traveler, how have your adventures been lately? Halló, szia, With the német change of felirat. season, perhaps you could consider taking time to travel and explore with friends. Inazuma will soon be holding the magnificent Iridori Festival to commemorate the 5 Kasen. The 5 Kasen were a group of 5 talented poets from ancient Inazuma.
It will be an international cultural festival that will leave you with many memories. It is my honor to invite you to attend the festival and enjoy the special events together. Hey, you know I'm down. Count me in. I knew you'd be interested, Zach. Greetings, travelers, and welcome to the Genshin Impact version 2.6 special program. Woo. I'm Zach Aguilar, and as many of you already know, I voice Ether in Genshin Impact. And joining me in the tea house today, we have... Hi, everybody. I'm Erica Mendez, and I voice Kamisato Ayaka. Hey, everybody. I'm Chris Hackney, the voice of Ayaka's brother, Kamisato Ayato. Sweet. So great to have you guys. Thanks. And looks like I get to be a part of the Kamisato clan today. You can be our annoying little brother. Yeah, we'll see about Hey, that. guys. So, I know Erica has made a brief special appearance before, but this is our first time officially having you both as hosts for a special program. Yeah, I did a little tour guide-ish segment back when we were showing off the Inazuma locations, so it's really cool to be able to be a part of the gaggle of people at the table this time. I'm excited. This is my first time being here, and I think this is the first time we get to introduce everyone to Kamisato Ayato, so I'm stoked. Yeah, oh my gosh, I'm so excited to have you guys and just to be able to do this. Let's get right into it, because we've got a lot of exciting new content to cover today. So how about we get things started with a first look at the trailer for version 2.6, Zephyr of the Violet Garden. Na, nézzük. Szia, Stetlord, hellóka! Wow, it's so beautiful here! Klee. So many things I've never seen before. Aren't you two even a little curious about what interesting things you might see at the festival? A signed first edition is going to become quite the collectible. Albedót láttam még sétálni. Itt van Thank You. I've been here since last night so I could buy a figurine. De itt... Arataki numero uno Ito challenge you to an all-out, no holds barred, anything goes duel. 88-ból. It fails to fulfill the most crucial elements. Inspiration. Venti? In that case, we'll Hello? need to order more dishes. Istenem. Tipikus részek. Greetings. Ayaka has mentioned you on numerous occasions. Szia, kis tag, hellóka! I am head of the Kamisato clan, Kamisato Ayato. Cascade. Mind the deluge. Everything Na, kinek kell ajató? Now to start reeling in. Kamisato Ayato. Hát nem is Venti lenne, igen, hanem If my részeg lenne. suspicions regarding the portal network are correct, then the fact that there is a portal leading here tells us that the Abyss Order has their eyes on this location. Oké. As the Helly Trolls go in, they never emerge again. Tehát az Abyss alkot megint, ugye, Everyone's driving szokás themselves szerint. crazy worrying about it. Maybe whatever's going on in the chasm really is connected to the Abyss Order. A whole city that's floating in the air, upside down? More than one Az kind of úgy strange power exists here. But aranyos. it's highly likely that even as we speak, the Abyss Azt Order hiszem. is watching our every move. Tehát egy egész falu volt, ami feljel lefele lebegett ott. Az menő nézett ki. Conversation's over. Brace yourselves. Jó, boss, oké. Find a way to stop that thing. Ó, itt a haverunk. A Dace. Nem tudom, hogy hívják. És már egyből itt egy kód. Hát más lesz egy hosszú. 2.6 live. Jó, de ez jó lesz. Nekem ez nagyon tetszik. Mert valószínűleg haladunk előre a sztorival egy kicsit, és akkor talán tudunk meg újdonságokat, úgyhogy számíthattok továbbra is a fordításomra.
Lehetőleg jó dolgokat tudunk meg. Ha már kódokról van szó, akkor ki vannak írva címba, de itt is megosztom őket, használjátok. Rengeteget foglalkoznak ezzel a játékkal, igen. Én csak azt várom, hogy a sztori ügyileg legyen benne tartalom, és most úgy gondolom, hogy lesz. Tehát most azért már kell nekik. Tehát kicsit fel kell készülni itt a dolgokra, meg most már lassan azért Sumerura is szerintem most már lassan kellene beharangozniuk Sumerúról is valamit. Wow. Vagy 2.7-ben. That was pretty epic. That festival was beautiful, and then straight into the chasm, and I know. Yeah. Things got dark real fast in that trailer. It's like everybody was having a Awesome. lot of fun, and then it's serious time with yeah, that music. and an introduction by Kamisato Ayato. Just saying. Yes, Of course, of course. our new character. And as always, speaking of Ayato, let's dive in by taking a look at our new playable character. Na, nézzük meg Kamisato Ayatót. Ayato. Én nem fogok rá pörgetni, ez biztos. Ettől ki voltam, ettől, hogy issza azt a bubble tea-t. Az nálam egy big no-no. Jó, ez a ajaka mozdulat, igen. Igen. Most people hunker down against a strong headwind. Only a Úgy few látom, know Noel, how to neked kelleni utilize it fog a to their karakter. advantage. Igen. Na, meséljetek róla. Mit tud? Ooh, looking pretty Wow. sleek. That voice, though. Chris, you sound great. Powerful yet elegant. Just saying. Oh, man. His moves look so cool. The elemental burst, right? Uh-huh. Yeah. That, like, flashy thing in there. That's so cool. Love it. I love his elegance. Tök más hangja as van a he csajnak, fights mint and a... moves. Really, all Vagy of ilyen the a hangja a animations jakának, feel amúgy very angolul. elegant. Én nem angolul játszom, csak Did you rossz guys hallgatni. catch him drinking boba tea too? Now look, man. Japánul olyan kis aranyos hangja van. Anytime's a good time for boba. Just saying. I agree, but wait, where did you even get that from? Shh. How much Kamisato boba? family. No, Kamisato family secret. What? Huh? If you're really wondering, in-game Ayato buys his milk tea from a little food stall in Inazuma City. I gotta find that place. You know, but it's quirks like that Ayato has that makes people wonder if he's kind of spoiled even though he's served as the head of the Kamisato clan for some time now. For example, he always gives any defective-looking food he makes to Toma and... Hey. The Kamisato clan has an image to keep up, okay? You're right. Well, I think we can all feel sorry for Toma now. Toma kapja azt a kaját, ami nem megfelelő. Speaking Oké? of which, the first impression many of us ever had of Ayato was actually from Ito's character teaser. Igen. He was that mysterious voice at the end of the video. Oh. You know, actually, it turns out that Ito has a pretty good opinion of Ayato. I mean, Ito even calls him bro. You know, that's interesting. Igen, because Ito I'm és curious Ayato how jóban those two vannak. could possibly get along. Most arról Ito beszélnek. he's real and a simple and down-to-earth kind of Oni. But all it takes is a few words from Ayato, and Ito's super inspired and ready to take on És any Ito challenge. elvileg még tesónak is hívja Ayato Ayatót. does have that effect on people. For those who don't know, he came to the position as the head of the Kamisato clan at a very young age and was able to bring the clan back to its feet while facing some huge difficulties at the time. And while we're on the subject of Ayato, Chris, why don't you give us a closer look at some of his skills? Na, Sure, végre. leave it to me. Calculations indicate one Earth cycle of Asta! Köszönöm szépen! Kamisato Ayato wields a sword. Egy He's a master év! of the Kamisato Asta! art Tachijutsu, Köszönöm, just like his Kiro. sister. However, what sets him apart is his hydro vision. In combat, Ayato can unleash large AoE damage in a short amount Hype, of hype, time hype! and is capable of increasing the Köszönöm effect of his szépen team's normal az attacks. egy évet. After using his elemental skill, Kamisato Art Kyoka, Ayato shifts positions to enter the Takimeguri Kanka state and leaves a watery illusion at his original location. The Ah. watery illusion can There's explode, a- dealing AoE hydro damage.
In the Takemeguri Kanka state, Ayato's normal attacks become Shunsuiken, which are like Ez a watery normál blades atakja capable of dealing AoE hydro az damage. E-skill alatt, After a ugye? Shunsuiken attack hits an opponent, it will grant Ayato the Namisen effect, increasing the damage dealt by Shunsuiken based on Ayato's current max HP. The Takemeguri Kanka state will be cleared when Ayato leaves the field or when he uses his elemental skill again. So sounds like És we better be ott hagy careful if we don't maga want to után accidentally egy cancel a klónt, state. és akkor az meg felrobban. Exactly. Next, he has a passive talent, Kamisato Art Mine wo Matoishi Kiyotaki, which Köszi. means lucid rapid spiraling the summit, És in mit case you csinál? were wondering. With this talent, when Ayato uses his elemental skill and when the water illusion explodes, he will gain a set amount of Namisen stacks. Ayato's elemental burst, Kamisato Art Suiyu, will unveil a garden of purity in which bloom water blades will rain down and attack opponents within its AoE. Ooh, sounds pretty. Jó, tehát akkor ez egy AOE damage kör This will igazából, az increase the normal látszik. attack damage of characters within that És AoE. normál After attackot unlocking another passive talent, növel Kamisato Art Michinoku karaktereknek Hagetsu. az If AOE-ban. Ayato is not on the field and his energy is low, he will regenerate a set amount of energy at regular intervals. In daily life, Ayato's more indulgent side tends to come out from time to time. With his passive talent, Kamisato Art Daily Cooking, when Ayato cooks a dish perfectly, he has a set chance to receive an additional suspicious dish of the same type. Which I'm pretty sure he just turns and sends straight to Toma. Oh. Yup. Oh, wait! Guys, I get it now. Futó That's why Toma could eat all the 2.0. strange stuff during the Nem? Hot Pot game before. He's had a lot of practice eating weird things. Jó. Oh, no wonder. That makes so much sense now. In all seriousness, though, I think that the passive talent it's really simple, but it's pretty interesting. All right, so let's talk about how travelers can get Kamisato Ayato in the new version. Yep, it's time to dive into the coming event. Menti. Ayato will be available for the earlier part of version 2.6 via the Azure Excursion. of Mentire Venti. nem számítottam. At the same time, Venti will also be Jó, available mire, via his jó, own event miára wish called számít. Ballad in Goblets. All right, we're getting another Venti Okay. rerun. Yeah! And that's not all. In the later part of version 2.6, Kamisato Ayaka will be returning for her first rerun. Ooh. Yeah. Jó, hát As for the new Ajaka az weapon egyértelmű event wish, volt, hogy travelers will tesója see an mellé all-new Inazuman kell. 5-star sword called Haran Geppaku Szép Futsu. ez a kard. So be sure to keep an eye out for that as well. In version 2.6, Kamisato Ayato's very own story quest, Jó, Cypress's fordítani Quest House való. chapter, will also be available for travelers to play through. As the Sakoku decree has been lifted and Inazuma is welcoming in a new era of progress, Szia, Dida. the Tenryo and Kanjo commissions are presented with a rare, joyous occasion. But beneath the surface of this happy time, trouble is stirring. As head of the Yashiro Commission, Ayato will find himself in an Én unusual nem position. fog pörgetni rá, az Everybody can biztos. look forward to exploring all of this amazing new story. Én várom már a Yeah, it's Dendro gonna be really karaktereket. cool, especially the Traveler and Vagy Ayaka legalábbis meeting for a the very first time. területtel jövőket. Yeah, that's gonna be so exciting. If you're looking forward to Aztán playing with these köszönöm story szépen quests, a then 10 just bitet. remember to save up those story keys. Kiró, köszönöm No, I will. szépen a támogatást. All right, now that we've seen the new character coming our way, let's jump into the all-new area travelers will be able to explore in version 2.6. Ah, új In our terület van. previous Szia, special Tamara. program, we gave everyone a sneak preview of the new area called the Chasm. Ooh. Hello mindenkinek, akinek nem Let's watch a quick köszöntem. trailer to see what travelers can expect to encounter during their adventures in this new area. Let's go. Biztos csinálják a wallpapereket már, Noel. Na, új terület. A chasm, vagy nem is tudom, hogy szokták mondani angolul, amit mindenki várt. Imádni fogjuk, már látom. Ezt a lépcsőzetes dolgot, és akkor állapítsd meg, hogy mi hol van. Reménykedjünk benne, hogy a liuei ládakereső működni fog, de gondolom fog, mert Ankanomigában is működik az Inazumai. Ott az új barátunk. Nagyon jó. De jó zenéje van. Ah! Jesus!
Pont levágták a végén. I don't know about you guys, but I can't wait to glide down the chasm. Jól It néz was ki. Na jó. so fun. That's the Just first thing I chill. thought of, yeah. I love it. Oh my It's scary, but just think of all the air you'll get. I mean, it'll be amazing to explore. For Gondoljatok a sure. sok mindenre, amit kaptok. Nem, gondoljatok a sok primóra, amit kaptok. So cool. As we saw in the trailer, the outside of the chasm is really beautiful, but there are also deep underground levels that exist Ja, far below the különböző surface. szintek lesznek Well, lefele. scary stuff happens. Yeah. While exploring the deep underground levels, travelers will need to use a gadget called a Lumenstone Igen? adjuvant to aid them in exploration. This gadget will illuminate the darkness, allowing everyone to explore even the darkest of places. Szóval kell egy lámpát vinnünk Less magunkkal. scary then. Travelers will Na, be ja, ja. able to enhance the Lumenstone adjuvant to increase its capabilities. És lehet Doing so will fejleszteni a also allow lámpát. travelers to explore Jó. more efficiently and will even grant us a variety of rewards, including a 4-star weapon billet and an all-new name card. Wow. In Némkárt, the jó. chasm, travelers will also Új discover a brand new szettek. artifact domain called the Lost Valley. Inside the domain, you'll discover a mysterious environment as boundless and majestic as the chasm itself. Completing the challenge in this domain will award travelers with artifacts from the Vermilion Hereafter and echoes of an Jó, hát offering gondolom artifact sets. ajatószett. And what would be a new area without some new story content? Yay! In addition to everything we've covered so far, a whole new storyline will be taking place down in the chasm. It's gonna be cool. Yes. With version 2.6, the new Archon quest, Requiem of the Echoing Depths, will Ez become az. available for travelers to continue their adventures. Ez az. Everyone who's been following Végre. the story of our favorite twins will definitely be excited for this one, me included. And if that isn't enough, the one Én ennek and örülök only itt, amit Dane most Trick láttok. will also be making another appearance during the story. Az új Archon Quest Oh, résznek. Been a pretty long time Mert a since we've seen múltkori, ami Yeah, totally. And annak in this volt storyline, travelers will be beállítva, meeting az nem up az with volt nagyon, Dainsmith in nem. the dark depths of the chasm to investigate some ancient ruins together. Throughout the quest, we'll be learning a lot more about Conria as well as the Abyss. It will be a Halleluja! truly unforgettable adventure as we will Azt mondta a uncover srác, secrets hogy of the még past többet fogunk together. tanulni a So quest you're során saying it'll be a bit of Kenriáról a és az Abyssról. cliffhanger. Switch, you're dead! And in addition to the Archon quest and world quests, Igen. there are Meg still Zöld many Questation. mysteries that remain hidden in the depths of the chasm. There will be much more for travelers to experience in the chasm with future version updates, so please look Aha. forward to that. I Tehát know még I több am. patch fog jönni, But this seems like a pretty good time to pause for a moment and take in everything we've seen about Ami- version 2.6 so far. Yeah, Yeah. and get some A- primo gems. Oh, Köszönöm, ez Sounds fog good to me. Ready, kapcsolódni. everyone? Új Here csajszi we lesz? go. Nem, új srác lesz. Új srác lesz, és még egy kód. Nem, srác karakter lesz. Az Ajakának a testvére fog jönni. Az Ajató. Közben elküldöm a kódokat, aki nem látta, használja fel. A lényeg az, hogy ma használjátok minél gyorsabban, annál jobb, mert ezek pikpak lejárnak, ezek a kódok. Úgyhogy a Ajató fog jönni. Megmondok quest, végre jön valami értelmes quest, én ebben bízok, mert mondom, tehát a legutolsó Archon Quest, amit kaptunk, az egy vicc volt, az nem Archon Quest volt. Szóval, végre. Azért lesz Venti, mert jön a tavasz, tudja, hogy lesznek majd fesztiválok, meg ilyesmi, meg szerintem ez lesz az utolsó iránya Ventinek. Én úgy gondolom, hogy Venti már eléggé, hogy fejezzem ki magam. Nem éri meg. Szerintem, de ez a saját véleményem. Back, everyone! Next, we'll be introducing a new event for everyone called Hues of the Violet Garden. Kapunk egy Ooh, szinkjút. that's right. So, as we mentioned at the start of the program, there will be a festival taking place in Inazuma. Inazumai The theme of this Fesztivál, event goes igen. hand in hand with the festival being organized by the Yashiro Commission and Yaimiko. With the festival focusing on culture and creativity, Igen. travelers will not only have the opportunity to meet guests hailing from other nations, Igen. but also finally see some familiar faces again.
Igen. Oh, okay. I'm Na, a pretty kettő. Mondtam egyszer, interested azt to mondtam, see hogy what Yoimi and Clear up to. That Klee seems és like a Joey pretty mi a interesting találkozása az a Yeah, legjobb me lesz. too. I'm just excited to go Remélem around and vicces is see lesz, everybody. amilyenre én What's számítok. Ito doing? No. What is he ever doing? Well, throughout the event, we will be experiencing some interesting stories alongside those characters at the festival. And there may even be some unexpected characters making an appearance. Nice. So, travelers will have to wait and see who shows up this time. Meg kell As we nézni, hogy progress through the kivel storyline, we'll have the találkozunk. opportunity to enjoy a variety of Iridori festival games. There Jó. are a total of 4 different kinds of event 4 gameplay, kicsi so let's minigame take a lesz closer a look. fesztivál First, alatt. we have the Moon and Stars Inscribe. Travelers will meet a Fényképező. bard from Mondstadt in search of inspiration among Inazuma's unique landscapes. During the event, travelers can gain a poetic theme and take pictures based on the hints to submit to the commissioner. The more Jó. pictures we supply, the easier it will be for them to compose more lines of poetry. Travelers can then choose the lines they prefer and help complete the composition. All right, Tehát sounds easy képek enough. alapján I'm kell sure travelers can segíteni, handle this one. verseket költeni az Oh, for embereknek. sure. Experienced travelers who are familiar with the map and terrain will definitely be able to quickly find the best spots for photos. Igen. Our next event gameplay will be a familiar one for our audience. It's Theater Mechanicus. I'm sure many of you have already played this game, and this time Utálom, around there will be some utálom. new twist to the game. Nagyon Kamakata jó. is promoting the latest version of Theater Mechanicus, and in such a large international cultural event, there's been some innovations made to attract the attention of the organizers and Újdonságok visitors. is lesznek. In the all-new Theater Mechanicus Stage of Brilliance, each stage will have its own special stage features. Travelers will need to work these features into their strategy to swiftly Tehát clear megvan each az, challenge. hogy mit What's lehet also használni different this time mindegyik around is szinten. that travelers will need to equip wondrous sticks before entering each stage. Mielőtt This bemegyünk, will be a kell real test for our ability to make kiválasztani a combinations. The stickeket. game mode Jaj, has de also been utálom. streamlined to De reduce the amount utálom. of time Fúj. required to play. Upon entering a stage, travelers will find some mechanici that have already been placed. You may choose to modify or dismantle them, or build more mechanici around them to create optimum combinations that will swiftly Alapból handle lesznek enemies már coming olyan your way. mechanikus cuccok, amik le The third lesznek event téve. mode is called Clash of Lone Blades, which is an all-new challenge centered on a sword fight. Fúj, de utálom. After unlocking this game mode, a new duel against a swordmaster with unique abilities will unlock each day. Tehát During minden the nap challenge, players will meg kell control küzdeni the ezzel traveler a and will not be able to Swordmasterrel, use és their különböző elemental skilljei skill and lesznek elemental mindig. burst, but instead can use an all-new parry mechanic. Performing a parry will allow you to take a És defensive stance and nem reduce incoming damage. küzdhetsz vele a Travelers may skilljeiddel, focus and master viszont the lesz timing egy parry to form a skilled. perfect Figyeld, parry, parry. which És will give akkor, you the upper igen. hand in the challenge. Nagyon jó. Sounds Jó? pretty challenging. Imádni fogjátok, ezt is It's szerintem, also én worth is. mentioning that our final and Na, strongest opponent for utolsó. this challenge happens to be someone who had no choice but to join the competition due to difficult financial circumstances. It turns out they are just an average store owner with their hearts set on winning that prize money. Who would have guessed you'd find such tough opponents from just in town? Travelers should get ready to take on opponents in one-on-one duels. Oh, and last but not least, we have an Ikebana event called the Floral Ez meg az Courtyard. utolsó In this event, ellenfél, travelers will need ami to játékbeli follow karakter forest themes lesz. to create a specific floral courtyard. A courtyard is comprised of different parts, with each Igen. part having different materials to choose from. After completing a theme, travelers may actually use the courtyard they receive and place it in the Serenity Pot. Ikebana is an art form, so when travelers are creating a floral courtyard, they need to incorporate their own interpretation of beauty. So Tehát what you're saying is, megint if kell the egy ilyen... courtyard is looking ugly, then you're probably doing it wrong. I see you. virágos edényt Speaking készítenünk, of amit majd Ikebana, megkapunk a Ayaka is the tipotunkban. sponsor behind the Ikebana event. És az Ayaka a Ayaka's szponzora very skilled at Ikebana. Of course, he az is. eventen. You know, she invests in the promotion of this event every year, and that it's one of her greatest joys. Yep, that sounds like Ayaka. And that's about all we can share about this event for now. After participating in all 4 of these special event game modes and reaching certain criteria, travelers will be able to invite Xingqiu to join their team for free. Xingqiu. So, don't forget to try out all Akkor the Xingqiu. events. Xingqiu-nak maybe hívjuk you'll mindig. find a new favorite. Yeah, give them a shot. Xingqiu. Everyone should be sure to have a good look around the festival. The streets of Rito will be specially decorated throughout the Iridori Festival.
so everyone can enjoy the lively and exciting atmosphere. Igazából minden fesztiválnál átváltoznak a városok, tehát itt is ugyanaz lesz. I won't. Version 2.6 will also be featuring an event for travelers who enjoy spending time in the kitchen. The Sumeru. event is called Spices from the West. In this event, a person from Sumeru is visiting to do research on seasonings. Nem olvastam She el, hopes de to a find képből someone who can megállapítom. help her conduct her research by making seasonings according to recipes and taste test dishes using these seasonings. You know, if there's food involved, I'm sure Paimon won't be far. Tehát különböző fűszerezésű kajákat kell csinálni. Oh no. Meg ilyesmi. New seasoning recipes will gradually unlock over the course of the event, and all the recipes will be available before the event ends. És When meg is you begin kapjuk a making the recepteket. seasonings, the needle on the slider will move Aha, back and forth ki from kell edge to válaszolni. edge. Oké. Follow the instructions given on the recipe and press the button as the needle points to the corresponding ingredient to add them to the pot. And just as a reminder to Konyhaszolják, everyone, figyeljetek, there is már a limit to the amount of mistakes you can make while creating a seasoning. főztünk is So be egyszer. sure to make the best of each chance Most with as little mixeljük mistakes a as possible. drinkeket. Otherwise, you'll Most have to meg start over again. főzünk. Add the correct number of ingredients before you use up De all your annyira attempts, tudtam, and csak you will ránéztem az succeed. edényre, hogy Sumeru. So, Zach, Yeah. what you're saying is for Egyértelmű. this event, the pressure cooker is on. I had to, I'm sorry. Kitchen nightmare. That was good, but it also hurt at the same time. That was quite fire, as they say. Oh my Primo lesz az a lényeg. Talentkönyv lesz. Seriously, like, gosh, this looks like we'll need little hand-eye coordination for this Különböző one. matik. Oh yeah. Totally. The heat is on. Oh no. What did I start? Okay, guys. So, by adding seasonings, you created 2 delicious dishes. You can obtain fragrant dishes. Travelers may invite characters to taste test the fragrant dishes in their Serenity pod Tehát to meg kell increase their kóstoltatni companionship XP. a teapotban Just keep in a mind that the karakterekkel. character's personal preferences also vary. Okay. That's Különböző right. karakterek, It'll be the perfect különböző opportunity to test how well travelers really know their characters. Yeah. Do a little step. ízlések. Totally. In version 2.6, we will be receiving a new challenge event called Vibro Crystal Research. Mi lesz? We find a researcher from Fontaine on the outskirts of the Fontaine? chasm studying Jó. the harmonic motion transmitted between gems known as vibrocrystals. If we connect transmitter and receiver crystals and attempt to produce various effects, then we can defeat the enemies and Úgy obtain értem észre, hogy great Fontaine, rewards. mert amúgy ilyen I think that's a tudósok little vannak. confusing. Why don't you explain what the transmitter and receiver Annak crystals are ellenére, hogy first az and what akadémia kind of meg a effects the tudás reactions can make? Sumeruban Oh, right. fontos. Sure thing. So, De after úgy the vettem player észre, hogy a configures their játékban own eléggé vibrocrystal setup, úgy tűnik, hogy they ezek will a obtain different combat buffs. tudósok, ezek inkább Transmitter Fontaine-ben crystals govern vannak. the triggers for the buff effects, and receiver crystals will trigger the buffs once the conditions are met. Oh. This all sounds very scientific. Did you pull that out of your sleeve He again? still has boba? I always have boba. Why aren't you sharing? Because this is my boba. You can Tehát share. lesznek triál karakterek. We'll see. Oh, please, with your sister. Okay, Please. let's get back to it. Okay. So, each challenge is split into 2 battles, which will require travelers to compose 2 teams for the challenge, Igen. as well as different vibrocrystal setups. Of course, Ez the kicsit game will ilyen- also provide some trial characters to help everyone complete the challenge. Defeating enemies will award points, and travelers will be Játékig, given an ami most insignia van. based on their score. It's gonna be Olyasmi, awesome, csak so be Pepitában. sure to give it a shot. Én Yeah, szerintem. sounds great. Remélhetőleg meg tudjuk csinálni, nem tudjuk In the new megcsinálni. version, Nyugodtan travelers will be receiving a Discordon commission from an Inazuman artist. sikogassatok. She'll ask us to use the camera to take pictures of scenery in different nations as inspiration for her illustrations. Lesz még egy Seems like the fényképezős event is. traveler has literally gained the Tele trust leszünk of people eventtel. everywhere. That just means they're going to be busy for a very, very long time. Oh, hey, right. In the photo notes, we'll be able to see comments from the artist and understand her requirements to complete the photo. Oh, capturing landscapes for inspiration. Sounds pretty elegant. And Elegant. you would know about being elegant. Yeah, duh. This event will definitely be on the more relaxing side of things. What could be better than exploring and earning primo gems?
Oh, yeah. And travelers will definitely find a ton of great photo spots to remember in the process. And finally, in addition Még- to all the events we've még already mi lesz? mentioned, Leyline Overflow will be Ah. returning once again for version 2.6. Igen, az event, ami senkinek nem kell Travelers can szerintem. watch for future announcements for more details. You definitely don't want to miss the chance to get some more Mora and character EXP materials. Oh, yeah. Yes. All right. I think that just about does it for all the events we have coming our way in version 2.6. Next, let's talk about some system updates and Na, optimizations. to the system game. updates. First, Na, nézzük. we have an optimization to the game's mobile version. After the update, Mobil? travelers will be able to tap and hold on the icons of the characters in their party to quickly bring up the party setup menu. Mobil változtatás, So az it'll be annyira way easier for the mobile players to lényegtelen open up their számomra. party setup and do some changes. Yeah, totally. Igen. Yeah, also, there will be multiple improvements coming to the tutorials archive system, making it easier for travelers to reference. Oh, cool. Mi van? First, the tutorial icon will always stick next to the minimap on the upper left for new players, Igen. making it easier to access the tutorials archive. A tutorialokat Plus, ott fogjátok players will találni, be able mint to új quickly locate the játékosok. tutorials they viewed recently, and the system will even remember Miket where in the tutorial ez you sem last left érdekel. off. Finally, Különösebben. in the Living Beings archive, Igen. the tutorial button will be adjusted to a more obvious location. That all sounds pretty handy. Yeah. Good stuff. And last but certainly not least, during version 2.6, Genshin Impact will be releasing the second OST album for the Inazuma region, Islands of the Lost and Forgotten. Új album fog The kijönni. album will be comprised of a total of 3 discs featuring music from Seirai Island, Watatsumi Island, Surumi Island, and Enkanomiya, as well as some epic combat music. Oh, I can't wait. I hope everyone will enjoy listening to that gorgeous music. I know I will. Hát... micsoda rendszer újítások. Ugye? Bocsánat, hogy nevetek, csak ezek annyira nonsense dolgok most, amiket így behoztak, mint rendszer újítások. Sokkal fontosabb, sokkal jobb dolgokat lehetne behozni. Amúgy, mint ezek. De mindegy. Vártam amúgy, most így mondták, hogy system cuccok lesznek. Mert az utóbbi időben nem volt semmi, de ez ilyen neszel semmi fog meg jól jellegű. És az utolsó kod. Megmondom neked, az új húsok se fognak foglalkozni azzal, hogy melyik gomb hol van. Ugye? Meg most a mobil játékosok, hogyha hosszan megnyomják a karaktert, akkor az ikonját, akkor fel fog jönni a karakteriző. Tehát ez is olyan, hogy a mobil játékosok előbb-utóbb játszani nem fognak tudni akkor a game. Szóval, oké. Fasza. Tehát sokkal jobb dolgokat ki lehetne találni, de nem tudom, úgy látszik, ezek így nem jutnak el hozzájuk ezek az információk, vagy nem is gondolnak bele. Vagy nem tudom. Well, guys, I hate to say it, but I'm out of boba. Oh, and we've come to the end of the version 2.6 special program. No! What? I was just gonna ask you for some boba. Sorry, all gone. I thought you kept so many in your sleeve. What Szia, happened? Zonika, jó reggelt! They're in my tummy. You could have shared. But as Ayaka would say, I only wish life could be as leisurely as this a little more often. I know. Na, ez a hang hiányzott, Hey, amúgy. it won't be that long before. Nem rém lett az, hogy angolul se beszél úgy, ahogy ő beszél most úgy jelenleg. I'm really excited for everything. I'm excited for everybody to meet Ayato.
I'm really excited to explore the spooky chasm. Mm-hmm. Man, there's a lot of cool stuff coming out in this version. Yeah, Cool I'm stuff. also, of course, looking forward to Ayato. I finally get to meet my brother, which is super exciting for me. I also am really looking forward to the soundtrack just because, oh man, the music in this game Annyira is so aranyosak, good. ahogyan Just, beszélnek a it'll be soundtrackekről. cool Már rég fel van minden getting to, YouTube-on. you know, just chill Semmi out gond. and listen to it. And oh man, I just can't wait. Yeah. And not only am I excited for the chasm area, but also the story. I'm curious to see what Dane's Story jó is lesz. doing back Mhm. and how the traveler will interact with him. Mhm. And Okay. also, you guys rock this special program. It's been so much fun doing this with you. Thanks. Thanks, buddy. It was Yay! super fun. Yeah. So the new version will be landing on March 30th. Be sure to mark your calendars and be ready to play. And we hope everyone will enjoy all that 2.6 has to offer. I look forward to seeing everyone enjoy the festival in Inazuma. Yeah. And just a reminder, travelers can keep an eye out for future official announcements for more information on the coming version. All right, well, that's it for us today. Thanks, everybody, Thank and you. see you in game. Thanks, guys. See ya. Bye. Bye. Hát... Mit mondhatnék? Használjátok a kódokat, ezt feltétlen mondhatom. Tényleg, ahogy lehet. Hello, King Axolot. I'm fine. And you? How are you today? Hétvégére ebédnek paprikás krumpli. Mondjuk. Nem tudom. Egy jó paprikás krumpli. Rengeteg event lesz. Én nekem az a furcsa, hogy ebben az időszakban volt múlt évben a Windbloom Fesztivál, ami most így eltűnik, tehát nincs Windbloom Fesztivál, Inazumai Fesztivál van. Hol lett a Windbloom Fesztivál? Nem tudom. Mindegy. Most Inazumában fesztiválozunk. Az az igazság, hogy én megmondom őszintén, amit várok, az a sztori, az Archon Quest, egyértelmű, ott lesz ott a translate szituáció, tehát arra kell számítani, hogy ahogy jön be az Ayato Story Quest az Archon Quest-én, akkor azt egyből magyarra, hogy tudom, fordítom szépen sorban. Eventügyileg nem tudom, mit fogok és hogy fogok fordítani, meglátjuk. Eléggé sok minden lesz az event alatt, sok minigame, meg sok event hátán, nem tudom, hogy tényleg hogyan lesz. Azt tudom elmondani, hogy az Archon Questet és a Karakter Questet fixen fordítom. Aztán, hogy mi a véleményem, az biztos, hogy nálam Ayato nem lesz kipörgetve, nem fogok rá viselni, tehát én várom a szumerui karaktereket. Lesznek új artifact szettek, az majd esetleg érdekes lesz, hogy melyik karakternek lesz jó, meg melyik nem. Úgy vettem észre, hogy az egyik az teljes mértékben Ayato szett lesz, szerintem a világos színű, talán az a normál atakos volt, vagy nem tudom mi volt. Mik voltak még? Ezek a system dolgok meg nevetségesek, nem? Teljes mértékben vicc kategória. Tehát én azt nem tudom, hogyha craftolunk, hogyha expedícióra küldünk el valakit, ha típodban craftolunk, teljesen mindegy. Még mindig nincs ilyen, hogy claim all, miért nincs? Egyesével lehet mindent kiszedni. Tehát például egy ilyet, hogy claim all, tehát az system improvement. Aha, mondjuk az, nem az, hogy a guide, nem tudom én mi hol van elhelyezve. Tehát ez ilyen kaka. Úgyhogy ja, megnézzük, azért mondom. De az okos emberek, mindig azt szoktam mondani, az okos emberek úgyis ki fogják számolgatni, hogy az új setből kinek lehet, mit lehet, aztán majd az okos emberek kiszámolgatásából tanulunk, és döntünk, hogy mit változtatunk, meg mit nem változtatunk. Meglátjuk.
Én azt mondtam a múltkor is, hogy szerintem most a csazm után lesz még ugye... hogyan vagyunk? Június elején lesz szerintem a 2.7. Ott már szerintem 2.7-nél ugye nyáron már a nyári eventet fogják behozni, és én úgy gondolom, hogy 2.8 az már nem 2.8 lesz, hanem 3.0. Tehát ott már Sumerut kellene megkapnunk. Meglátjuk. Riranok, Ajaka egyértelmű, hogy lesz Riránba. Szerintem ez nem is volt kérdéses, hogy Ajaka Riránt kapunk Ajató mellé. Venti Rirán, hát figyeljetek, ha valakinek nagyon kell, de én úgy vagyok már a Ventivel, hogy a Venti ide lejárt. Körülbelül most még kisajtolják egy harmadszorra, amit lehet belőle, és akkor onnantól én szerintem nem lesz Venti Rirán. Onnantól. Szerintem. Én legalábbis úgy gondolom. Ezt lehet tévedek, de... Én azt mondtam múltkor, hogy Ventinek lejárt az ideje. Tartom magam ehhez a mondathoz. Mindig lesznek szebb, újabb, jobb, baszóbb karakterek. És mindig lesznek olyan ellenfelek kitalálva, amik szépen visszaredukálják a szebb, jobb és baszóbb karaktereknek a képességeit. Hogy aztán behozzanak valami új, szebb, jobb és baszóbb karaktert. Én szerintem. Úgyhogy ja. Mondom, én az fix, hogy most már spórolok, tehát én most már várom azt a 3.0-át, várom azt a Sumerut, hogy jöjjenek be a karakterek. Engem alapból nagyon érdekel Színó karaktere, ugye, amit megosztottak a trailerbe, hogyha a Dendro karakterekről beszélünk, akkor Jau, én nekem ugye mindig is tetszett. Úgy gondolom, hogy őt viszonylag az elején a sztorinak már fogjuk látni, hiszen jelenleg Jau Liviében van. Tehát meglátjuk, hogy mi lesz. Szombatra oké, akkor csak vasárnapra kell. Vasárnapra? Hát Zalinka. Húsleves, rántott hús, sült krumpli, saláta. Nem tudom, nálunk a vasárnap, nem tudom nálatok mi van, vagy hogyan van. Nálunk a vasárnap úgy működik, hogy húsleves, rántott hús. Esetleg valami másfajta hús is, de a húsleves az mindig fix. Vasárnap az nálunk alap dolog szokott lenni. Másik jó, ez Zsaóra lehet. Eddig is meg volt Venti nélkül? Jó, ez így. Mondom, szerintem egy kicsit már Ventinek lejárt az ideje. Szerintem mindegyik karakternek eljön az a pillanat, amikor már lejár az ideje, és tényleg az új karakterek fogják vinni a prímet. Úgy gondolom. Ez a fiú meg, hát akinek kell, szokás szerint remélem megkapja a karaktert. Annyira sok mindent nem kell visszanézni, mert olyan sok infó nem volt, amitől így el kellett ájulni. Kb. Semmit nem írtam le a papíromra, 3 szót. Azt meg már elmondtam. Meglátjuk igazából. Mit fogunk kapni? Engem tényleg a sztori az, ami nagyon érdekel. Nagyon remélem, hogy ténylegesen, amit mondtak, ugye azt mondták, hogy Kenriáról is tudunk meg dolgokat, meg az Abyssról is tudunk meg dolgokat, hogy ez tényleg így lesz, és nem csak ilyen légből kapott valami lesz, mint ami szokott lenni, mert az nem lenne túl jó. Én úgy gondolom, hogy az úgy. Én reménykedtem benne, hogy a Raiden Shogun Story karakter quest alatt is tudunk meg dolgokat, ezt nem tudtunk meg semmit. Tehát csak reménykedek benne, hogy majd most nem így fog történni a dolog. Nagyon-nagyon-nagyon remélem, mert az nem lenne túl barátias.
De srácok, szerintem én nem fogom itt tovább húzni az időt, megmondom őszintén. Be fogunk rédelni valahova. Annyit el tudok még nektek itt mondani, hogy este lehet számítani streamre, ahol én is ott leszek Kobinál. Várunk mindenkit szeretettel. Sea of Thieves-ezni fogunk, ha minden igaz. Aztán akkor, amit még el tudok mondani nektek, az az, hogy nézzetek be hozzánk itt a Vészkórusban, vagyunk egy páran, szép és jó kis tartalmakat szoktak a többiek is streamelni, tehát most is megyünk tovább egyik tagunkhoz, Amonhoz, aki nyomja a Horizont. El is indítom közben a raidet, nézzetek be hozzá, köszönjetek be hozzá, és amit ne felejtsetek el, a kódokat minél előbb el kell használni, mert le fognak járni nagyon hamar. Én köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Ha minden igaz, kedden találkozunk, ha nem, akkor Discordon fogok szólni. További szép napot és jó hétvégét. Jó pihenést kívánok. Ja, nem is várjatok. Elfelejtettem, hogy holnap még jövök streammel, tehát holnap még találkozunk. Elfelejtettem, hogy péntek van. My bad. Szóval holnap jövök streammel. Valamit nyomunk, azt még nem tudom, hogy mi lesz. Még egyszer is köszönök szépen mindent. Csotto biri biri.